Radev elnök úr, tisztelt Dancsó elnök úr, tisztelt hölgyeim és uraim! Уважаемый господин Радев, уважаемый господин Данчо, дамы и господа! Szeretettel köszöntöm mindannyiukat a Bolgár Oktatási és Kulturális Központ avatása alkalmából a bolgár kultúra és a szláv írásbeliség ünnepén. Сърдечно ви поздравявам по случай тържественото откриване на Българския културно-образователен център и по случай празника на българската култура и славянската писменност. A magyar nemzet azon vállalását, hogy a magyarországi nemzetiségek nyelvét és kultúráját ápoljuk és megóvjuk, az alaptörvényünk preambulumát képező nemzeti hitvallásunk is tartalmazza. Ангажиментът на унгарския народ да поддържа и защитава езика и културата на унгарските националности се съдържа и в националното ни верую, което представлява преамбюла на основния ни закон. Alaptörvényünk kiáll amellett, hogy a Magyarországon élő nemzetiségek, így a bolgár nemzetiségű közösség kultúrája érték. Нашият основен закон твърди, че културата на националностите, живеещи в Унгария, включително и на българската общност, е ценност. Olyan örökség, amely növeli és gazdagítja közös hazánk kulturális életét. Наследство, което обогатява културния живот на общата ни родина. Mindazok, akik ezért fáradoznak, a bolgár nemzetiség identitásának megőrzését, a magyarországi bolgár-közösség megmaradását szolgálják, munkájukért elismerést érdemelnek. Всички, които работят и служат усърдно за запазването на българската идентичност, за запазването на българската общност в Унгария, заслужават признание за своя труд. A bolgárok és a magyarok kapcsolata barátságról és megbecsülésről szól. Összefogásunkkal az értékek Európájának szellemiségét követjük, vagyis alapnormának tekintjük, hogy a nemzetek, nemzeti kisebbségek műveltséget és tudást, értéket hordoznak. Olyan Európában gondolkodunk, amely nem fordul szembe saját 2000 éves kereszténységével, hanem megtartя és megéli a hitét. Взаимоотношенията на българите и унгарците се основават на приятелство и уважение. С нашето сдружение следваме духа на Европа на ценностите, т.е. считаме за основна норма, че националностите носят грамотност, знание и ценност. Ние искаме такава Европа, която не се обръща срещу своето 2000-летно християнство, а пази своята вяра и живее според нея. Olyan Európát szeretnénk, amelynek lakossága nem dobja el nemzeti identitását, hanem meghatározónak tartja azt saját maga számára. Olyan Európában hiszünk, amely a nemzeteket nem egymás ellen fordítja, hanem hisz azok keresztényi egységében és békés egymás mellett élésében. Az új bolgár oktatási és kulturális központ megnyitása is mindezt bizonyítja. Искаме такава Европа, чието население не отхвърля националната си идентичност, а се самоопределя чрез нея. Вярваме в една Европа, която не настройва нациите една срещу друга, а вярва в тяхното християнско единство и мирно съжителство. Откриването на новия български културно-образователен център е доказателство за всичко това. Szent Cirill és Szent Metód értékteremtő munkája, amely a bolgár nép előtt nyilvánvaló, a legkiválóbb példa és tiszteletre méltó előttünk is. II. János Pál pápa ezért is avatta őket 1980-ban Európa társ védőszentjeivé. Ценното дело на свети Кирил и Методий, добре познато за българския народ, е най-добрият пример и достойно за уважение и от нас. Ето защо през 1980 година папа Йоан Павел II ги освети като светци съпокровители на Европа. A kereszténység két testvér apostola,
Nem dekadens Európát, hanem építkező Európát tervezett. Írásbeliséget adtak, Bibliát fordítottak, tanításukat követve kolostorokat emeltek, békés és gyarapodó Európáért dolгозtak és имадkoztak. Двамата братя апостоли на християнството не са планирали упадъчна Европа, а една просперираща и изграждаща се Европа. Дадоха писменост, превеждали са Библията, следвайки техните учения, се построиха манастири. Те двамата са работили за мирна и просперираща Европа. Cyril és Metód karizmatikusan hozzájárultak Európa építéséhez nem csak a keresztény vallásos közösségben, hanem civil és kulturális vonalon is, fogalmazott II. János Pál a Szlávok apostolai című enciklikájában. Кирил и Методий допринесоха харизматично за изграждането на Европа не само в християнската религиозна общност, но и в гражданско и културно отношение, пише в енцикликата на Йоан Павел Апостолите на славяните. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Egy nép kultúrája, dalai, költészete, zenéje és művészete az az eszköz, amely megmutatja sajátosságait, a rá jellemző gondolatvilágot, lelkiséget, egy közösség nemzedékek során összegyűjtött élettapasztalatait. Уважаеми дами и господа, културата, песните, поезията, музиката и изкуството на даден народ са тези инструменти, които показват неговите характеристики, неговия характерен начин на мислене, духовност и житейски опит на една общност, събирана от поколения. A folklór magába foglalja azt, hogy mitől bolgár a bolgár, mitől magyar a magyar. Segítségével tudatosíthatjuk örökségünket, találhatjuk meg helyünket és feladatainkat a világban. Múltunk ismerete megkerülhetetlen kérdés. Tőle függ a jövőnk is, mert tradíció és anyanyelv híján, közös identitás nélkül szétesik minden közösség és eltűnik minden nemzet. Фолклорът включва всичко това, което прави българина българин и това, което прави унгареца унгарец. С негова помощ можем да осъзнаем своето наследство, да намерим своето място и задачи в света. Познаването на нашето минало е неизбежен въпрос. Нашето бъдеще зависи от него. Защото при липса на традиция и майчин език, без обща идентичност, всички общности се разпадат и всички nации изчезват. A mai oktatási és kulturális központ avatása a magyarországi bolgárság életerejéről, élni akarásáról szól. A magyarországi bolgárságnak van miből merítenie. Днешното тържество по откриване на културно-образователния център говори за жизнеността и волята за живот на българите в Унгария. Българите в Унгария имат от какво да черпят. Kultúrájukhoz hozzátartozik mind az összegyűjtött tudás, mint a hagyományok világa. A bolgár kertészek szaktudása és szorgalma, az öntözésre használt bolgárkerék, az ivókutak építése épp úgy, mint a népszokások és a folklór, a Mártenyica ruhára tűzése, vagy a Bartók Béla által is gyűjtött bolgár ritmus feltűnő fürgesége a népzenében. Ezer és ezer apróság és kincs, amelyből összeadódnak egy közösség életének jellegzetességei, mindennapjai. Mindezeken túl kultúrájuk morális tartást, erkölcsi mércét is ad. Hrisztó Botev szabadság szeretetét, családok és közösségek összetartó hűségét. Тяхната култура включва както света на събраните знания, така и традициите. Опитът и трудолюбието на българските градинари, българският долап за напояване, изграждането на чешми, както и народните обичаи и фолклор,
Окачването на мартеници по дрехите или поразителната пъргавина на българския ритъм в народната музика, събирана и от Бела Барток. Хиляди и хиляди малки неща и съкровища, които допринасят за характеристиките и ежедневието на една общност. В допълнение към всичко това, тяхната култура им осигурява и морална опора, морални стандарти. Свободолюбието на Христо Ботев, splútyávasztata vernost na személystva и общности. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A magyar örökség szóban benne foglaltatik az örök szó is. Ez azt sugallja nekünk, hogy a ránk bízott értékek az időn felül állnak, örök érvényűek. A magyarországi bolgár nemzetiség kultúrája is ilyen érték. Minket, magyarokat és bolgárokat nem csak a számos hasonlóságot felmutató közös közép-európai történelem, vagy a Duna folyó sodró vize köt össze. Уважаеми дами и господа, унгарската дума наследство, örökség, съдържа в себе си думата örök, т.е. вечно. Това ни подсказва, че ценностите, които са ни поверени, са непреходни и вечни. Такава ценност е и културата на българската общност в Унгария. Ние, унгарците и българите, сме свързани не само от общата средноевропейска история, която показва много прилики, или от течащите води на река Дунав. Ennél is fontosabb a barátság és az értékközösség, a másik kultúrájának megbecsülése. Ennek fontosságát erősítjük meg a mai avató ünnepséggel is. Още по-важно е приятелството, общите ценности, оценяването на културата на другия. Ние потвърждаваме важността на това и с dnešната церемония по откриването. Végezetül szeretném megemlíteni, hogy a bolgár-magyar barátság nálunk szűkebb családi körben is jelen van. Másodunokatestvérem, Kovács Kinga, aki szintén jelen van. Férje ugyanis egy kiváló bolgár orvos, dr. Hadzsiev Janaki, akit ugyancsak itt üdvözölhetünk. Nekik köszönhetem többek közt a Sopszka saláta elkészítésének megismerését is. Ez persze pálinka nélkül elképzelhetetlen, de ezt csak zárójelben mondom. Örülök, hogy a mai avató ünnepségre ők is el tudtak jönni. И накрая искам да отбележа, че българо-унгарското приятелство присъства и в нашия тесен семейен кръг. Съпругът на втората ми братовчетка Кинга е отличен български лекар, доктор Янаки Хаджиев. Мога да му благодаря освен всичко друго и че той ме научи да приготвям шопска салата, която е немислима без ракия. Радвам се, че успя да дойде на днешната церемония по откриването. Kívánom az egész nemzet nevében, hogy az új bolgár oktatási és kulturális központ tartós bástyája legyen a bolgár nemzetiség jövőjének Magyarországon. Köszönöm szépen. Пожелавам ви от името на цялата нация този културно-образователен център да бъде траен бастион на българите, живущи в Унгария. Благодаря ви.